Sziasztok! Ez a harmadik vagy a negyedik rész. Ez a erdei túra negyedik része. Igen, hát és nem láttunk semmit. Fölmásztunk erre a farakásra. Pár percig itt voltunk, de már átváltottak. Elkéstünk. Igen, kicsit későn jöttünk. Már ott vannak valahol. Már arra nem vannak, tehát most Pedig jó lett volna, ugye innen jönnek és átmennek oda, és azt úgy igen, látjuk. hát és most megyünk tovább. És elkéstünk. Igen, most úgy megyünk. Na de se baj, még nincs vége a napnak. Még a farakásoknak sincs szerintem. Várjunk még itt. Valamelyik. Már elég sűrű itt az erdő. Félünk. Ugye így pontosan a Rinyakovácsi erdőbe vagyunk. Most. Tölzött részébe vagyunk. És tartunk valamelyik. Úgy terveztem, hogy mennénk az akárcosig, de nem megyünk ki. Ez még kb. Innen 5-6 kilométerre van. Meg ugye vissza is kell menni. Igen, hát még vissza is kell érnünk. Na meg most az van, hogy ugye amit mondtam, hogy ott volt egy kanyar is, ahol Ja, tudod, igen, balra mentünk, egyenesen. oda még el kéne egyenesen menni még ma. Menjünk. Hát nem tudom. Most vagy az lesz, hogy megyünk még pár métert, hogy belássak rendesen. Belássam rendesen a terepet. És nem látok semmit olyat, akkor visszafordulunk. Igen, Az lenne biztató, hogyha találnénk friss nyomokat. Mivel nincsenek nyomok, ez nem az, nincsenek nyomok, mint láthatjátok, itt szép napos, szép napos, alig látszik valami. itt nem látunk semmit. És megígérem nektek, hogy még ezen a héten belül lesz szarvasvízés. Vagy valami uszodás cucc, vagy akármi lesz. Hát szerintem a strandra nem viszem el. Hát, Vagy vigyük? Minek? vinni kéne ezért felvenni, hogy mit csinálunk. Meg minden. De most hát tudják, mit csinál egy normális ember a strandon. Hát jó, de nem úgy gondoltam, hogy ott is tudósítanak, meg ugrálnék bombákat, meg minden szart csinálnénk. Vizes lesz, ezt cseszhetjük egyébként. Ja, már nincs vízálló. Ja, nem vízálló a kamera. Na most, hát ugye beszélgettük épp tegnap este is, hogy be kéne ruházni így közösen egy GoPro-ra. Igen, hát és most arra gyűjtünk, tehát legyen 500 feliratkozó, és akkor lesznek normálisabb videók. Hát, ez is jó egyébként. Igen, hát így is jó, de Nem tudom ennél mi lehetne normálisabb. hát a GoPro-val jobban tudnánk Ja, hát, videózni. ja, úgy értve igen Jó normálisabb. van, hát szerintem Meg elmegyünk- azzal lehetne elmegyünk nagypapámmal egy bicajtúrára. Igen, azt Az láthatnátok. biztos lenne. Azt láthatnátok, hogy én hogy driftelgetek a sárba, Meg nagypapámmal elakadok. is. meg elakadok, meg lenne az Olika, Balázs, azt nem tudom, nem? ugye, meg még lennének haverok persze. Sok mindenkinek haverom lenne. Tudod, majd szilveszterkor is át kéne Ja, szilveszterkor is lesznek Szilveszterkor is lesznek vendégek, ugye? videók. Igen, meg most falunapon is. Ja, a Hát- falunapról ne is beszéljünk, szerintem még éjjel is lesz videó egyébként. Igen, hát éjjeli. Max, ahogy a Lacika pixelganozik, Igen, vagy, azt úgy fölveszem. vagy valamit csinálunk. Hát nem És tudom. igen, hát ha úgy vesszük, ez mondható gameplaynek. Jó van, hát szerintem itt most visszafordulunk. Itt dzsumbúj van. Igen, hát itt semmit nem fogunk látni, tehát elmegyünk vissza. Itt most Emberek. Itt egy kis vaddisznótúrást láthattok. Hát ez már régi, igaz, de hát sajnálom, ebben a részben nem láttunk semmit, semmi érdekeset.
De nézzétek továbbra is a videókat, mert lesz Mert benne- megéri. igen, Lesz meg néhány, én lesz majd érdekes- tervezek külön kiadásokat is. Igen, meg lesz benne ökörködés, hogy videón kívül mit csinálunk, mit cseszünk el. Persze csak akkor, Lesznek bénázások, igen, persze csak akkor, ha ha- meg lesz a GoPro. GoPro. Igen. Igen, hát az még egy fél év tuti meg lesz, Hát, ha nem több. én most össze tudnám perkálni ezt a 30-at, de Hogyan? hát könnyen. Majd megteszünk mindent, elmegyünk segíteni, kapunk érte pénzt, meg De elmegyek az autószerelőhöz, ott van a 2 szomszéddal nálunk arrébb, segítek neki, hát. igen, Ezt kérek óránként 1000-est, úgyis megvan. Nem? igen, hát meg én is segítek a szomszédoknak, De mondjuk azoknak úgy is segítünk. persze, hát Mondjuk az autószerelőnek nem, mert azt se tudom ki az. igen, De hát, amikor ott vagyok éppen nyaraláskor, akkor én is most elmegyünk egyébként, oda, elmegyünk oda nyaralni, hát igen, ja, ilyen- hozzánk, igen, hétvégére. Most ugye itt vagyunk nálunk Finyakovácsiba. én is úgy jöttem ide, de szerintem És ezt tudjátok. Sopron-Horpácsban lesznek videók. És hát... igen, hát lesznek videók. Sopron-Horpácsban is, Az ott jó lesz, mert igen, hogy kimegyünk beciklizni. majd fogunk halat is, tudod, ott a Igen, kis van egy patakba, kis patak, képzeljétek el. És ott a kápolna mellett. Igen, és ott fogtunk halat. Ja, 2 is. Kettőt Apukám fogtunk. átdobta a tyúkoknak szomszédba. Igen, hát és megették szegényeket. Már döglöttek voltak, amikor És meg hát büdösek. meghaltak, és ezért tyúkok megették őket. De nem a mi tyúkjaink, Igen, szomszédé. szomszéd tyúkok. Hát meg most csinálunk sok hülyeséget. Hát abból nem lesz sok, Igen, mert azért például- ennek is van határa. Igen, meg például lesz motorozás. Az GoPro fél év múlva, igen. Igen, hát addigra jó lesz az én motorom. Meg lehet, hogy eladom, és veszek egy újat. Egy új motort. Az Közben valami, operatőrt megcsipte a csalán igen, közben. azért ugráltam, Igen, hát és mert megijedtem. sok videónk lesz. Na Hát a közösen nem is lesz sok, igen, de mert amíg legközelebb találkozunk, hát az hát egy hét alatt, karácsony, meg ja, ilyen karácsony, szilveszter. karácsony, szilveszter. Van egy olyan nevű ember egyébként, hogy Igen. karácsony, szilveszter. Tudom. És az unokaöcséimmel is lesz videó. Ő is szilveszter, nem? Igen, Szilveszter és Szabika. Velük is lesz videónk. És hát ők Jákóból fognak eljönni ide. És most sajnálom, de Fanny akkor nem lesznek itt. Na, Igen, de helyette itt leszünk mi, itt leszek én, itt lesz Lacika. igen, a bátyám, aki sokat fog ökölködni. Hát szerintem a mai videó ennyi is lett volna. Hát, azért még ott az egyenesnél lesz egy kövi rész, nem? Igen, lesz, és addig is békát fog az operatőr. És tüske ment a kezébe, várjál, fog meg. Addig is sziasztok, és következő rész lesz.